Sziasztok! Én Narcisz vagyok, és itt van velem Jászmin. Ebben a videóban be fogunk mutatni 10 olyan dolgot, amin ti is biztos veszekedtek a testvéretekkel. Igen. Hát akkor jó szórakozást, és kezdjük is el. Hát általában a távirányító. Ich habe 500 Leute mitgebracht. Aber in den Club passen nur 10 Nachtschwärmer. Das ist es doch. Als sie gehört haben, sie kamen vielleicht nicht rein, hat sich gleich eine Schlange gebildet. Léci, most már add ide! Eleget tévéztél! Az RTL-en van a kedvenc műsorom! Hát nem érdekel, hát most új sorozat, úgyhogy menjél! De nem! Itt is van tévé! De nem! Add ide! Add ide! Ez nem! Ide! Nem! Anya! Anya! A kabát, Jackie, ruha, póló, nadrág. Vagy a közös ruha. Igen. Hello, te mit csinálsz? Hát felveszem, Jackie. Pont én akartam ezt felvenni, de jöttem. Hát leszarom, mert én voltam itt előbb. De hát ez pont illik. Hát ez engem nem érdekel. Én Jackie, most én nem veszem le. Ez közös. Nem közös. Anya, ez az én Jackie. Szólok anyának. Szóljál nyugodtan. Laptop. A laptop vagy a tablet? Ó, szia! Add csak ide! Miért is miért? Mert tegnap te gépeztél először, megígyezted, és mondtam, hogy ma én jövök. De most én fogtam meg először. Hát ezt leszarom. Kezd el, mert tönkre teszed! Nem! Tegnap te gépeztél először! De tegnap te gépeztél először! Jó, van, elmondolok apának! Kit szeret jobban, a házi állat? Ó, Isten, nézd, milyen cuki! Annyira aranyos, annyira szeret engem, és én is őt. Te arra gondolsz, hogy engem nem szeret? Nem, de engem azért jobban szeret. Hát nem, minden nap én szoktam etetni. Hát én viszont ne sétálni, mert engem jobban szeret. Mindig engem szeret jobban! Engem! Amióta megvettük, hozzám bújik csak. Nem. Jó, kérdezzük meg tőle. Te sosem azt neki jutalomfalatot. Nem, mindig. Nem, soha. Én adok neki enni. Azt szereti jobban. Az 5., hogy kinézze magát a tükörben. Ez mi volt? Hát mit csinálsz? Nem vagy normális! Majd neki menjél már! Na! De itt én voltam először hozzám már! De mi? Hát is, hogy mit képzelsz magadról? Na! Én belehajolok! Mi a gyakár? Áú! Menjél! Mondjál el, te hülye! Az, hogy kielejjen az utolsó darab süti. Kevés. Azt akartam én. Nem leszem. Na vagy azt. Ez enyém. Miért? Hát ez engem illet. Miért? Jaj! Ez engem illet. Tényleg ez a módot veszem. Ez enyém! Az enyém, Jászmin! Jászmin! Nézd, ezt átadtad! Oké, akkor a kisebb a tiéd. Ezért most kérek egy csomagot anyától. Megszalom! A 7. az, hogy kikapcsolja le éjszaka a lámpát, hogyha fenn vagytok, mert mindketten féltek. Már hogy 10-kor. Na, már feküdnünk kell. Igen, már 10 óra van.
kapcsolod le fel a lámpát. Hát nem, mert pont ezt akartam, hogy kapcsolod le a lámpát. Hát nem. Bocsi. Hát nem félek. Hát én is. Hát leszarom. Akkor így marad. Kapcsolod le. Nem, te kapcsolod. Nem, te kapcsolod Múltkor le. én kapcsoltam, úgyhogy most te kapcsolod le. A múltkor vagy úgy 300 év múlva, de tegnap én kapcsoltam, úgyhogy most te jössz. Nem, most te kapcsolod. Nem, most te kapcsolod. Kapcsoljad le. Kapcsold le a lámpát, és ez az én ágyam. Úgyhogy menj minden. Te kapcsolod le a lámpát. Te kapcsolod le. Te kapcsolod le. Úgyis te fogod. Nem, te fogod. Jó, elmondom a kanyának. Én is. Amikor a másik nem adja oda, amit kérsz. Léci, add már oda azt a piros tejtartót. Ó, bocs, túl messze van. Léci már, most nem akarsz felállni. Van 2 lábad. Majd akkor szóljál, hogyha le lesz vágva. Hogy ki beszéljen videózás közben? Sziasztok! Én beszélek. Nem, én kezdek. Én kezdek. Azt beszéltünk meg, hogy én kezdek. Igen, de most már az elpárolgott, úgyhogy én kezdek. Én kezdek. Én kezdek, mert én vagyok a kisebb, és az én. Én meg a kamerám. nagyobb, jó? Úgyhogy fogd be, és én kezdek. Jó? Nem. Te. Nem. Akkor nem videózok veled. Jó, van, én meg még anyának is elmondalak. Anya! Nem vagyok a testvére többé. Utállak. Nárcisz, egyébként megkérdeztetem, miért kell feltenned azt a fotót a Facebookra, amikor kértelek, hogy ne tedd fel? Azért, mert már te is csináltad ezt velem. Jó, akkor utálok, és hagyjál még, és nem vagy többi a testvérem. Te se! Hát ennyi lett volna ez a kis videó. Egyébként mi jó testvérek Igen. vagyunk. Hébe-hóba azért mi is veszekedünk, de azért nem ennyire. Úgyhogy köszönjük, ha megnéztétek, és ha szeretnétek még ebből a részből, tehát nem testvérrel, hanem mondjuk, hogy a barátok min veszekednek, vagy ilyesmi. Felnőttek min veszekednek, akkor nyugodtan írjátok meg kommentben, és közben olyanokat is írjatok, hogy mit csináljunk benne. Ha tetszett, akkor lájkoljátok, sziasztok! És Facebookra fogunk olyanokat írni, hogy ti kértétek, tehát olyanokat kell csinálni, hogy mondjuk írtok valamit, hogy mondjuk Jászmin legyen a férfi, én meg a nő, és mondjuk veszekedjünk úgy, hogy dobálunk mindent össze-vissza, Ja. de azért légy ne olyan olyanokat, hogy váljuk egymás szemét, meg ilyeneket, úgyhogy hát akkor reméljük, hogy tetszett ez a videó, mindenképp lájkoljátok, írjatok kommentbe, amit akartok, vagy ami eszetekbe jutott, és hát akkor sziasztok! Sziasztok!